Ósás próféta könyve, második rész. Isten újra megkönyörül népén. De lesznek még annyian Izrael fiai, mint a homok a tengerparton, amelyet nem lehet megmérni, sem megszámolni. Akkor ahelyett, hogy ezt mondanák nekik, nem vagytok népem, ezt fogják mondani, az élő Isten fiai vagytok. Összegyűlnek majd Júda fiai és Izrael fiai, és egyetlen fejedelmet választanak maguknak, eljönnek az országból, mert nagy lesz még Jezréjel napja. Mondjátok fivéreiteknek, népem, és nővéreiteknek van irgalom. Isten perbeszáll népével. Pereljetek anyátokkal, pereljetek, mert ő nem a feleségem, és én sem vagyok a férje. Tüntesse el arcáról a paráznaság jelét, és melléről a házasságtörés jelét. Különben levet levetkőztetem, és olyan mesztelenné teszem, amilyen születésekor volt olyanná teszem, amilyen a puszta, olyanná változtatom, amilyen a szikkat föld, és hagyom, hogy szomjan haljon. Fiainak sem irgalmazok, mert paráznaságból születtek, hiszen paráználkodott az anyjuk, gyalázatos volt szülőjük, mert ezt mondta, elmegyek a szeretőim után. Ők adnak nekem kenyeret és vizet, gyapjút és lent, olajat és italt. Azért most elrekeztem az útját tövissel, kerítést húzok elé, nem talál rá ösvényeire. Futkos majd a szeretői után, de nem éri el őket, keresi őket, de nem találja. Ezért azt mondja, visszamegyek első férjemhez, mert jobb dolgom volt akkor, mint most. Nem ismerte fel, hogy én adtam neki gabonát, mustot és olajat. Ezüstöt is bőven adtam neki, meg aranyat, amit ők arra költöttek. Azért elveszem tőle a gabonát aratás idején, a mustot is szürettáján. Letépem róla a gyapjút és a lent, amely szemérmét takarja. Most leleplezem csupasz testét szeretői szemelátára, senki sem menti meg tőlem. Megszüntetem minden örömét, ünnepét, újholdját, szombatját és minden ünnepnapját. Elpusztítom szőlőjét és fügefáját, amelyekről azt mondta, az én keresetem ez, amelyet szeretőim adtak. Hagyom, hogy elvaduljanak, hadd a mezei vad. Megbüntetem azokért a napokért, amelyeken a baaloknak tömjénezett, gyűrűvel és nyaklánc magát, úgy ment a szeretői után, engem pedig elfelejtett, így szól az Úr. Új kezdet Azért most én csábítom őt, elvezetem a pusztába, és szíves szólóan beszélek vele. Azután visszaadom szőlőjét és az ákorvölgyet a reménység kapujává teszem ott majd úgy válaszol nekem, mint ifjúsága idején, mint amikor kijött Egyiptomból. Azon a napon férjednek fogsz hívni, így szól az Úr, és nem hívsz többé a baalodnak. Kiveszem szájából a baalok nevét, nem emlegetik többé nevüket. Azon a napon szövetséget kötök javukra a mezei vadakkal, az égi madarakkal és a földön csúszó mászó állatokkal. Kiírtom az íjat, a kardot és a háborút az országból, és biztonságban élhetnek. Egyegyezlek magamnak örökre, egyegyezlek magamnak az igazság és a törvény, a szeretet és az irgalom ajándékával, egyegyezlek magamnak a hit ajándékával, és megismered az Urat. Azon a napon meghallgatom, így szól az Úr, meghallgatom az eget, az meghallgatja a földet, a föld is meghallgatja a gabonát, a mustot és az olajat, azok pedig meghallgatják jezréjelt. mert bevetem vele a földet, és akit nincs irgalomnak hívnak. Ahhoz irgalmas leszek. A nem népemnek ezt mondom, népem vagy, ő pedig ezt mondja, én Istenem.